Megint új rajzot készítettem. De ő ezt is visszautasította. Ez túl öreg. Olyan bárányt akarok, amelyik sokáig él. Ekkor már türelmetlen voltam, mert siettem a motor javításával. Csak odafirkáltam egy ládát, és azt mondtam: ez itt a láda. Benne van a bárány, amit szeretnél. Meglepetésemre a kisbíróm arca felderült. Pontosan így akartam. Szerinted sok fű kell ennek a báránynak? Megint új rajzot készítettem. De ő ezt is visszautasította. Ez túl öreg, olyan bárányt akarok, amelyik sokáig él. Ekkor már türelmetlen voltam, mert siettem a motor javításával. Csak odafirkáltam egy ládát, és azt mondtam: ez itt a láda, benne van a bárány, amit szeretnél. Meglepetésemre a kisbíróm arca felderült. Pontosan így akartam. Szerinted sok fű kell ennek a báránynak?